közelmúltban jött létre ez a bizonyos laboratóriumi hálózat Magyarországon, amelynek a tagjai olyan tématerületekkel foglalkoznak, mint a zöld átállás vagy a digitalizáció. Ez utóbbihoz, tehát a digitalizációhoz kapcsolódik az a bölcsészeti fókuszú laboratórium, ami a Digitális Örökség Nemzeti Laboratórium nevet viseli. Ez egy konzorcium más intézmények mellett, mint amilyen a Bölcsészettudományi Kutatóközpont, a Magyar Nemzeti Levéltár és az Eötvös Loránd Tudományegyetem, a Miskolci Egyetem is része ennek a konzorciumnak. A bölcsészeti fókuszú nemzeti laboratórium, az a digitális örökséggel foglalkozik, ez is a neve, Digitális Örökség Nemzeti Laboratórium. A Miskolci Egyetem ennek a partnere, én így kerülök a képbe, tehát én a Miskolci Egyetem doktorjelöltjeként dolgozom ebben a projektben, és hogy hát a saját kutatásomról is beszéljek kicsit, én a Hajnóci Péter, tehát egy 20. századi szerzőnek a fennmaradt írói hagyatékának a digitális feldolgozásával foglalkozom. Digitális fakszimilék, azaz fotók készülnek ezekről a kéziratokról és más hagyatéki dokumentumokról, és akkor ezeknek az adatai kerülnek egy szemantikus adatbázisba, és ehhez kapcsolódnak majd egy adatszerverről maguk ezek a képek, ami azt jelenti, hogy egy nagyon egyszerű keresőfelületen is bárki számára korlátlanul ingyenesen hozzáférhető lesz. Ennél persze sokkal szélesebb spektrumú munkája van egy ilyen digitális örökség laboratóriumnak, tehát voltaképpen a nemzeti kulturális örökség az archiválására törekszik, ezen felül nyelvfeldolgozó algoritmusokat fejleszt, kézírás felismeréssel foglalkozik. Ez a kézírás felismerés egyébként a hajnóci kéziratokra is alkalmazható lehet, de egy nagyobb korpuszon ezt már fejlesztették. Arra tanították a mesterséges intelligenciát, hogy felismerje Arany János kéziratait, ami azt jelenti, hogy így egy olyan anyagot tud létrehozni, ami aztán szabadon kereshető, szerkeszthető, tehát a digitális feldolgozás szempontjából sokkal könnyebben hozzáférhető lesz.